kisfilmben virtuális zarándokúton veszünk részt Magyarországtól Indiáig. A Szent Márton európai kulturális útvonal magyarországi szakasza mintegy 100 kilométert tesz ki. A Diasaron Szent Márton életének legfontosabb állomásai találhatóak időrendi sorrendben. Hogy miért jelentős a zarándok turizmus? A válaszokat már is megtaláljuk ezen a képen. A Mária út egy 2007-ben alakult szervezet kezdeményezésére indult. Az első zarándok útvonal Máriaceltől Csíksomjóig tart. Az útvonal mintegy 1400 km hosszúságú. Ezt a távot gyalog 60 nap alatt lehet megtenni. A kelet-nyugati szakasz két részre bontható. A Máriaceltől Budapestig tartó szakasz 500 km-re 20 napot, Budapest-Csíksomjó 900 km-re pedig 40 napot igényel. A Mária utat észak-déli irányban kibővíti a Csesztahovától Medjugorjéig tervezett szakasz. A Mária út egy új közép-európai zarándok útvonal, amely összesen 6-8 millió, ebből 2-3 millió vendégészakát jelenthet, így Magyarországon is jelentős spirituális programmá válhat. A Mária út is bizonyítja, hogy a zarándok turizmus egyre jelentősebb súllyal bír. Most pedig térjünk át a muszlim vallásra. Minden évben muszlimok milliói utaznak Mekkába, a hádzsra. Ez a muszlimok hatnapos zarándoklata. Az iszlám világ két szent városa, Mekka és Medina, Szaúd-Arábiában található. A prófita szent mecsetét láthatjuk Medinában. A hadzs öt szakaszát már is leolvashatjuk a képernyőről. Mintegy 2 millió hívő érkezett Mekkába, a hadzsra. A biztonsági intézkedések rendkívül szigorúak. A közlekedés kaotikus ugyan, de ettől eltekintve megfelelő a lebonyolítás színvonala. Elektronikus ellenőrzést is bevezettek, minden résztvevő kap egy belépőkártyát. 30 ezer egészségügyi dolgozó és 5 ezer kórházi ágy áll rendelkezésre. Érdekesség, hogy 2017-ben a nők is kaptak munkát a telefonos ügyeletnél.
ez a változás is mutatja, hogy a korábbi konzervatív szaudi hozzáállás változóban van. Közismert, hogy a nem muszlimok nem léphetnek be a kocka alakú épületbe. Tartalmaz-e valamit ez az épület? Igen, a Kába követ. Mi az a Kába? A Kába egy szent fekete kő, egy meteorit, amelyre a muszlimok Ábrahám és Izmael szövetségének szimbólumaként tekintenek. Térjünk át a hinduizmus zarándoklataira. A képen halott égetés látunk Varanasiban. A Ganges folyó partján Varanasi a hinduk legszentebb helye. A rituális fürdésben résztvevők számát 70 és 100 millió közöttire becsülik. Így ez a földön a legnagyobb közösségi eseménynek tekinthető. A rituális fürdés a Gangesben óriási esemény az életükben, csak a képen látható helyre 20 millió zarándok érkezik évente. A Gangest úgy hívják, hogy Gangama, vagyis Ganges anya. A Ganges a Himalájától a Bengáli öbölig folyik, hossza mintegy 2510 km. Összefoglalásként megállapíthatjuk, hogy a legtöbb ember szeret utazni, és új országokat, látnivalókat, inspiráló helyeket megismerni. A legérdekesebbek közé tartoznak azok a spirituális jelentőségű helyek, amelyekhez valamilyen különleges történelmi vagy vallási esemény kötődik. A zarándokutak örök benyomást fognak hagyni bennünk, és az elkövetkező években is inspirálnak. Hatásuk akár életünk végéig is eltarthat. A zarándokúton való részvétel esélye viszonylag ritkán kínálkozik, ezért ha van lehetőségünk rá, mindenképpen éljünk vele.